magyar nemzet létjogosultságáról faggatom Ludányi Horváth Attilát. Én a magyar nemzet tagja vagyok, és amikor egy párt kommunikál velem, akkor szeretném ezt hallani. Valamiért nagyon szeretném, de sose hallom tőlük. Szerinted itt rendben van a dolog? Nem, nagyon nincsen rendben. Szűrös Mátyás a most érvényesnek mondott alkotmányunk beköszöntőjében úgy fogalmaz, hogy alkotmányunk immár nem állam, hanem állampolgárközpontú. És miért nem nemzetközpontú, kérdeztem én annak idején rögtön, amikor először találkoztam ezzel. Baj van. Ha az önmagát megszervező nép immáron nemzetté nemesül, akkor van esélye, hogy túlélje. Tehát aki nem hajlandó elfogadni a nemzet fogalmát, ott én nem érzek tiszta politikai játékot. És nagyon örülök, amikor az adott politikai erőnél megjelenik a magyar nemzet fogalma. Ilyenkor természetesen Kárpát-medencébe gondolkodok, és magyar politikai nemzetbe gondolkodok. Úgy, ahogy régen a nemzetiségek is hungaros tudattal élték az életüket. Igen, itt egy szó ugyanúgy, de most pozitív értelemben megragadt a fejembe, ez az önmagát nemzetté szervező. Igen. Hogy volt ez? Igen. Önmagát A nép, ha megszervezi önmaga életét, perspektívikusan is, nem csak a jelenben, akkor az önmagát nemzetté szervez. És létrejött a nemzet, nem csak magyar, bármilyen játszmában játszunk. És az új idők, ez a kibontakozó globalista kor, ez felettesse már el velünk az osztálytársadalmak kategóriát. Ma már nincsenek úgy klasszikus osztálytársadalmi osztályok, mint annak idén. Tehát amikor azt mondják, hogy jobb meg baloldal, egyszerűen nevetséges. Ma egy lényeges van, valaki vagy globalista, és hagyja, hogy leaprítsa a nagytőke, és egyes rétegek ráülve a nagytőke érdekeire azt meglovagolják. És nem hajlandók más nézni, csak az egyént, és manipulálják. Ezzel szemben állnak azok, akik nemzetben gondolkodnak, nemzeti értékeket követnek, és legyünk őszinték. Mindig beszélünk stratégia taktikáról, és nem beszélünk a célról, a doktrináról. Bármelyik nemzetnek egy célja lehet, doktrinája a nemzet továbbéltetése. Szeretném látni a politikai pártokban mindegyikében, hogy megjelölik a célt, mint doktrinát, a nemzet gyarapodó továbbéltetése. Amelyik ezt megjelöli célban, annak hiszek. Kicsit szomorú vagyok, mert a Fidesz plakátjáról most már nem 3 gyerek köszönt vissza, hanem csak 2. De reméljük majd. Mindenkinek értékelni kell, pontosabban ki kell értékelni ezeket az érintőleges információkat, és ebből tanulni kell. Oda kell figyelni. Figyelni és gondolkozni. Igen. Figyelni, gondolkozni, Igen, beszélgetni, igen. Úgy szoktam mondani, nekem se teremteni. higgyenek, szándékosan nem említek pártneveket, mindenki a saját szűrőjén engedjen át minden információt. Csak amit a szíve jóvá hagy, arra bólincsolnak. Jó, köszönöm szépen.